Látod-e, esteledik, s a szöges dróttal beszegett vattölgykerítés, barak oly lebegő, felszívja az este. Rabságunk keretét elereszti a lassú tekintet, és csak az ész azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt az is így szabadul csak. Megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, és a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, horkolva repülnek a foglyok Szerbia vak tetejéről, búvó otthoni tájra. Búvó otthoni táj. Megvan-e még az az otthon? Bomba se érte talán, s van, mint amikor bevonultunk, és aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, hazatér-e? Van-e ott haza még, ahol értik-e hexametert is? Ékezetek nélkül csak sort sor alá tapogatva úgy írom itt a homályban a verset, mint ahogy élek, vaksin, hernyóként araszolgatván a papíron. Zseblámpát, könyvet, mindent elvettek a lágerőrei, s posta se jön. Köt száll le csupán barakunkra. Rémhírek és férgek közt él itt francia, lengyel, hangos olasz, szakadár szerb, méla zsidó a hegyekben. Szétdarabolt lázas test, mégis egy életet él itt. Jó hírt vár, szép asszonyi szót, szabad emberi sorsot, s várja a véget, a sűrű homályba bukót, a csodákat. Fekszem a deszkán, férgek közt, fogoly állat. A bolhák ostroma megmegújul, de a létsereg elnyugodott már. Este van. Egy nappal rövidebb, lásd újra a fogság, s egy nappal az élet is. Alszik a tábor. A tájra rásüt a hold, s fényében a drótok újra feszülnek, s látni az ablakon át, hogy a fegyveres őrszemek árnyal lépdel a falra vetődve az éjszaka hangjai közben. Alszik a tábor. Látod-e, drága, suhognak az álmok. Horkan a felriadó, megfordul a szűk hegyen, és már újra elalszik. S fénylik az arca. Csak én ülök ébren, félig szít cigarettát érzek a számban, a csókod íze helyett. És nem jön az álom, az enyhet adó, mert nem tudok én meghalni se, élni se, nélküled immár.